amelyet egy évig őrizhet ez a 4. diákunk. A diák pedig nem más, mint a 2010-es tanévben Nagy Krisztián. Külső tagozatban is van egy olyan kupa, ami a legjobb sportolóra vonatkozik. Kérem szépen a polgármester urat, adja át a legjobb sportoló kupát külső tagozaton a tantestület egyhangú támogatásával 2010-ben Burmai Csabának. A külső tagozatban van még egy olyan kupa, amire az alpolgármester urat kérném szépen meg, hogy adja át ünnepélyesen. Ez pedig azon tanulói, azon 8-as tanulói, aki a legjobb tanulmány és a legjobb sporteredményét együttesen viseli, azaz szép tanulmányeredményt ért el, és hozzá kitűnő, kiváló sportoló. Az idei évben a kupát kapja Szávai Lilián. És a végén